Néhány hónappal ezelőtt valami igazán hátborzongató történt velem egy autós kirándulás során. Nagyon késő volt már, amikor még mindig vezettem, mert szállodát kerestem. Megálltam egy benzinkútnál, de nem volt térerőm, ezért tovább hajtottam, remélve, hogy a következő városban majd lesz. Úgy tűnt azonban, hogy tényleg egy holtzónába kerültem, mert hiába mentem tovább, egyszerűen nem lett térerőm. Körülbelül 20 perc vezetés után lehajtottam a következő kijáratnál, hogy ismét megpróbáljak benzinkutat találni. Még mindig nem volt térerőm, és ekkor már azon voltam, hogy inkább veszek egy térképet, vagy megkérdezem a benzinkút dolgozóját, hogy tud-e a közelben szállodát ajánlani. Miután lehajtottam, azonnal nem láttam sem benzinkutat, sem más épületet. Tovább hajtottam, majd egy másik útra fordultam, remélve, hogy ott több szerencsém lesz, de nem így lett. Az út nagyon csendes volt, és nem sokkal azután, hogy rákanyarodtam, észrevettem valami furcsát. 2 férfi állt az út közepén. Ez meglepett. Nem néztek ki úgy, mint útépítési munkások, mert nem viseltek fényvisszaverő mellényt, vagy bármi hasonlót. Rendőröknek sem tűntek. Ahogy közelebb értem, láttam, hogy egyszerű hétköznapi ruhákban vannak. Azonban, ahogy megközelítettem őket, mindketten egyenesen rám néztek. Azt hittem, majd félreállnak az út szélére, vagy valami ilyesmi. Az úttal sem volt semmi gond, nem volt járda sem egyik oldalon. Mindkét oldalt erdő szegélyezte, és nem tűnt valószínűnek, hogy valaki csak úgy ott sétálgatna. A férfiak továbbra is az út közepén álltak, elállva az utamat. Teljesen megálltam, és rossz előérzetem támadt. Úgy döntöttem, hogy inkább elhajtok, de mielőtt ezt megtehettem volna, észrevettem, hogy a férfiak elindultak felém. Lecsavartam a vezető oldali ablakot egy kicsit, és megkérdeztem, mi folyik itt, de nem válaszoltak. Egyszerűen csak tovább jöttek. Mindketten a kocsi más-más oldalához közeledtek. Ekkor hátramenetbe kapcsoltam, és lassan tolatni kezdtem. Az egyik férfi gyorsabban mozdult felém, a másik pedig az út szélére ment. Ekkor elfordítottam a kormányt, hogy megpróbáljak megfordulni, és az ellenkező irányba elhajtani. Elég messze voltam tőlük ahhoz, hogy ne érjenek el, míg megfordulok. Kicsit lehajtottam az útról, megálltam, sebességbe tettem a kocsit, majd elindultam az ellenkező irányba. Mire elindultam, az egyik férfi már alig 10 méterre volt a kocsimtól, a másik pedig kissé hátrébb, de most már egy nagy tárgyat tartott a kezében. Megnyomtam a gázpedált, nem tudva mi az, és elkezdtem elhajtani. A visszapillantó tükörben láttam, ahogy a férfi lehajol, és elcsúsztatja az eszközt. Akármi is volt, nagyon gyorsan csúszott, és majdnem elérte az autómat, de végül az út szélére sodródott mögöttem. Ekkor jöttem rá, hogy valószínűleg egy tüskecsík volt. Olyan, amilyet a rendőrség használ, hogy defektet okozzon egy menekülő autó kerekében. Ezek a férfiak tehát ki akarták lyukasztani a gumiaimat, de tudtam, hogy nem rendőrök. Tovább hajtottam, majd rátaláltam egy másik útra, amely a főútra vezetett. Megpróbáltam felhívni a rendőrséget, de még mindig nem volt térerőm. Visszatértem a főútra, és még körülbelül 15 percig vezettem. Végre volt újra térerőm. Ekkor felhívtam a rendőrséget. Elmondtam nekik, mi történt, és azt mondták, kimennek ellenőrizni a helyszínt. A férfiak addigra valószínűleg már eltűntek, és soha nem hallottam többet az ügyről. Aznap este végül sikerült egy szállodát találnom, és másnap folytattam az utazásomat. Nem tudom, hogy kirabolni akartak-e vagy valami mást, de örülök, hogy sikerült elmenekülnöm. Egy éjszaka, a semmi közepén, történt velem egy hátborzongató eset. A nagymamámat látogattam meg, aki tényleg a világ végén lakott. Egy tóparti háza volt, és hogy eljussak oda, egy hosszú, földes úton kellett végighajtanom több kilométeren keresztül. Ez a tó nem volt túl népszerű, így nem voltak szomszédai, a legközelebbi házak is legalább 2-3 kilométerre voltak. Mivel ilyen hosszú volt az út, amikor meglátogattam, természetes volt, hogy ott is alszom a vendégszobájában, hogy ne kelljen éjszaka fáradtan vezetnem. Egy este, amikor nála voltam, kint ültem a hátsó teraszon, csak pihenve és zenét hallgatva. Már majdnem éjfél volt, és a nagymamám már lefeküdt, így én csak élveztem a friss éjszakai levegőt, miközben a telefonomat nyomkodtam. A zene mellett hallottam valami zörgést vagy csattanó hangokat. Enyhe szél fújt aznap éjjel, így azt hittem, hogy csak a szél mozgat valamit a csónakház környékén. Azonban, ahogy telt az idő, időnként villanásokat is láttam a stég és a csónakház felől, és ekkor már tudtam, hogy valaki járhat arra. Ideges lettem, mert annyira a semmi közepén voltunk, hogy elvileg senkinek sem kellett volna ott lennie. Nemhogy valakinek a csónakház körül matatnia.
Megfordult a fejemben, hogy hívom a rendőrséget, de elvetettem az ötletet, mert valószínűleg több mint 1 óra lett volna, mire kiérnek. Ehelyett kikapcsoltam a zenét, és bementem a házba a nagymamám revolveréért, amiről tudtam, hogy mindig töltve tartja. Amikor visszatértem a teraszra, még mindig láttam néha mozgófényt a csónakháznál, így úgy döntöttem, hogy most már szembeszállok az illetővel, hiszen nálam volt a fegyver. Kiáltottam, hogy hagyja abba a bohóckodást a doknál, és hogy mutassa meg magát, majd távozzon a területről. Azt hittem, hogy az illető egyszerűen elszalad majd, de meglepetésemre egy magas, vékony férfi alakja lépett ki a stégre. A holdfény megvilágította a körvonalát, így először csak az alakját láttam, de ahogy közelebb jött, észrevettem, hogy egy idősebb férfi volt. Lassan és nyugodtan indult el a dokkról, mintha semmi rosszat nem tett volna. Nem szólt semmit, csak lassan tovább sétált felém, így rákiáltottam, hogy álljon meg és hagyja el a birtokot. Különben rálövök. Azt hittem, hogy ez biztos elég lesz neki figyelmeztetésnek, de ő csak tovább közeledett a pázsiton keresztül. Végül figyelmeztető lövést adtam le a feje fölé, hogy megállítsam. A lövés után végre feltette a kezét, és először szólalt meg. Azt mondta, hogy nyugodjak meg és lazítsak. Teljesen kirázott a hidegettől az idős, vékony ember nyugodt viselkedésétől. Ismét figyelmeztettem, hogy azonnal távozzon, különben tényleg rálövök. A férfi néhány másodpercig mozdulatlanul állt, és azt hittem, hogy talán újra elindul felém, és tényleg kénytelen leszek lelőni. De végül visszafordult, és az erdőbe sétált a stég bal oldala felé, majd eltűnt. Egész éjjel aggódtam, és alig aludtam, félig arra számítva, hogy visszajön, de nem tette. Nem tudom, hogy mi volt a célja, és miért volt ennyire nyugodt, miközben fegyvert szegeztek rá. Másnap reggel figyelmeztettem a nagymamámat, hogy legyen óvatos, hát ha visszatér. Ez az eset 2 éve történt, de még mindig olyan tisztán emlékszem rá, mintha tegnap lett volna. Ez 2 éve történt velem, és még mindig tisztán emlékszem rá, mintha tegnap történt volna. Írország vidékén élek, messze a legközelebbi várostól, a semmi közepén. Általában csendes a környék, és ez kifejezetten tetszik. A legtöbb éjszaka egyetlen hangot sem hallok, kivéve néha egy-egy tehenet, ami kiszökik a szomszédos mezőről, vagy a kutyámat, aki megugat valakit, aki épp elsétál a ház előtt. De körülbelül 2 évvel ezelőtt valami igazán furcsát hallottam. Késő tavasz volt, és az éjszakai égbolt tiszta volt. Emlékszem, hogy körülbelül éjfélkor léptem be a konyhába, hogy harapjak valamit. Ahogy a szekrényben keresgéltem, hangokat kezdtem hallani kintről. Először azt hittem, hogy csak egy állat az, de a zajok egyre hangosabbá váltak. Kinyitottam az ablakot, hogy jobban halljam, és megláttam a kutyámat az ajtó mellett állni. Nem ugatott, ami furcsa volt, mert ő általában mindent megugat, főleg az állatokat. Ehelyett az erdő felé merett a ház mögött. A hangot nehéz volt leírni, de olyan volt, mintha fémet súrolnának, de valami rekettes, nyers minősége is volt. Nem tetszett a dolog, és az, hogy a kutyám is meg volt rémülve, különösen nyugtalanná tett, mert nagy kutya volt, és nem ijedt meg könnyen. Nem tudtam, hogy mi lehet odakint, ezért úgy döntöttem, hogy behozom a házba, és lefekszem aludni. De ahogy lefeküdtem, a zajok mintha követtek volna. Átkerültek a ház elejére, ami nem volt logikus. Behúztam a függönyöket, remélve, hogy kizárom azt, ami odakint van. Éppen kezdtem kényelmesen elhelyezkedni, amikor kopogást hallottam az ablakomon. Először gyengéd volt, de aztán egyre erősebb és folyamatosabb lett. Olyan volt, mintha apró köveket dobálnának az üvegre. A takaró alá bújtam, csak figyeltem és reméltem, hogy abba marad. Úgy tűnt, hogy órákon át tart, de végül elaludtam. Másnap reggel beszéltem a szomszédaimmal az éjszakáról. Akkor tudtam meg, hogy egy férfi nemrégiben költözött be egy házba nem messze innen. Azt mondták, nem volt éppen törvénytisztelő ember, és már volt dolga a rendőrséggel, olyannyira, hogy pletykák keringtek róla. 1 hónappal később hatalmas mennyiségű kábítószert találtak egy közeli fészerben. És attól kezdve soha többé nem láttuk azt a férfit. Visszagondolva, nem tudom kiverni a fejemből, hogy aznap éjjel megpróbálta engem megijeszteni, miközben be volt állva, vagy valami más történt. De az egész olyan furcsa volt. Hogyan tudott órákon át ilyen hangot kelteni? És hogyan mozgott ilyen gyorsan a házam körül? Ami a legjobban zavart, az a gondolat volt, hogy mi történhetett volna, ha kimegyek ellenőrizni a zajokat. Még mindig nem vagyok teljesen biztos benne, mi történt, de nagyon megrémített.
Régen a munkám egy irodája közel volt a kanadai határhoz, Washington államban. Gyakran kellett oda utaznom, hogy betanítsam a személyzetet. Egyedülálló férfiként a 20-as éveim végén élveztem az utazást, és mindig szívesen vállaltam az extra pénzért, hogy ha kellett, oda utazzak. Általában repülővel mentem, de néhány alkalommal, amikor felszerelést kellett vinnem, kocsival kellett utaznom. Ez az egyik ilyen alkalom volt, nagyjából 17 évvel ezelőtt. Egy nagyobb mennyiségű eszközt vásároltunk nagykereskedésből, amit fel kellett szállítani az irodánkba, Washington államban. Természetesen mindenki tudta, hogy én jelentkezem majd az útra. Egy dobozos teherautóval kellett mennem, és visszafelé repültem volna. Korábban mindig céges autót vagy SUV-t vezettem az utazásokhoz. De nem aggódtam különösebben. A dobozos teherautó nem volt túl nagy. Mindig szerettem esteútnak indulni, mert azok közé tartozom, akik élvezik az éjszakai vezetést. Az utazásom nagy része eseménytelen volt. Csak benzinkutaknál és pihenőhelyeken álltam meg, amikor szükséges volt. Valahol Kalifornia és Oregon határánál kezdtek furcsa dolgok történni. Körülbelül hajnali 1 óra lehetett, amikor meg kellett állnom egy pihenőhelyen. Ez valószínűleg az utolsó ilyen hely volt a kaliforniai oldalon. A távolban láttam néhány kamionost parkolni, de az egész parkoló szinte üres volt. Ekkor még nem gondoltam semmi különösre. Kiszálltam a teherautóból, és bementem a mosdóba. Nem siettem, mert egy kicsit ki akartam nyújtózni. Amikor kijöttem és elindultam vissza a teherautómhoz, észrevettem, hogy egy jármű parkolt le közvetlenül az enyém mellett. Az egész parkoló üres volt, és ez az ember pont mellém állt. Furcsának találtam, de nem foglalkoztam vele, csak beszálltam a teherautóba, és folytattam az utamat. 10-12 kilométer múlva a teherautón furcsán kezdett viselkedni. Az utastér világítása villogni kezdett. Kis idő múlva az összes világítás kialudt. A belső lámpák, a hátsó lámpák és a fényszórók is. Ekkorra már hajnali 2 volt, és egy sűrű erdős területen hajtottam Oregon déli részén. Inkább dühös voltam, mint ilyet. 60 km/h száguldottam egy olyan helyen, ami úgy nézett ki, mint egy jelenet a Tales from the Dark Side-ból. Mérgesen rácsaptam a műszerfalra, és kiabáltam a teherautóra. Majdnem azonnal minden világítás visszatért. A következő pihenőnél ismét megálltam. Az adrenalin miatt újra ki kellett mennem a mosdóba. Kiszálltam a teherautóból, de most nem maradtam bent sokáig. Amikor visszamentem a teherautómhoz, azt gondoltam, talán várnom kellene hajnalig. Amint közelebb értem a teherautóhoz, megláttam egy idős, kissé testes, őszhajú férfit. Ott állt a teherautóm mellett. Nem láttam járművet a közelben, így azt feltételeztem, hogy csak nyújtózkodik. Ahogy közelebb értem, megszólított, mondva valamit az időjárásról. Egy könnyű hóesés volt, de nem olyan, ami megmaradt volna a földön. Nem nagyon figyeltem rá, mert első benyomásom az volt, hogy egy magányos öregember, aki csak beszélgetni akar, de én egyáltalán nem voltam olyan hangulatban. Aztán mondott valamit, amitől égnek állt a hajam. Ahogy a teherautómra nézett, megkérdezte. Problémáid vannak a járművel? Megdermedtem, és éreztem, ahogy minden vér a fejembe tódul. Csak annyit válaszoltam. Nem. Minden rendben működik. Ó, hát én nem lakom messze innen. Nyugodtan beugorhatsz egy csésze forró kávéra, vagy pihenhetsz egy kicsit a kanapémon. Ez az ember semmit nem tudott rólam, mégis meghívott az otthonába? Ez már eléggé furcsának tűnt, de magamban tartottam az érzéseimet. Így hát gyorsan lezártam a beszélgetést egy köszönöm, de inkább tovább megyek, mielőtt a hóesés rosszabb lesz. Ahogy elindultam, láttam, hogy az öreg a mosdók mögé sétál. Az járt a fejemben. Mi a franc volt ez az egész? Elkezdtem visszagondolni az elmúlt pár megállásomra. Honnan tudta ez az ember, hogy problémám volt a teherautóval? Ekkor hirtelen eszembe jutott az a pihenő Kaliforniában, és az a kocsi, amelyik közvetlenül mellém parkolt. Lehet, hogy valamit babrált a teherautóm kábeleivel, amíg én a mosdóban voltam. Néhány kilométerrel később a fényeim nem produkáltak újabb problémát, de meg kellett állnom egy benzinkútnál tankolni. Oregon államban nem engedik, hogy magad tankolj. Így, amíg vártam a kutasra, bementem az üzletbe, hogy vegyek egy italt. Amíg vártam a tankolás befejezésére, körbesétáltam a teherautót, hát ha látok valami gyanúsat. Aztán a jármű elejénél észrevettem néhány furcsa foltot, amikről nem tudtam eldönteni, hogy micsodák. Megpróbáltam meggyőzni magam, hogy csak paranoiás vagyok.
Amint a kutas befejezte a tankolást, visszaültem a teherautóba, és éppen ki akartam hajtani a benzinkút parkolójából, amikor megláttam egy autót a parkoló sarkában. Valaki bent ült, és engem figyelt. Mondogattam magamnak, hogy csak beképzelem a dolgot, de az autó pont úgy nézett ki, mint amit Kaliforniában láttam. Követett ez az öreg ember. Arra várt, hogy a megfelelő helyen és időben végrehajtsa a tervét, és végleg leállítsa a járművemet. Ahogy tovább vezettem, a hó kezdett egyre jobban esni. Nem egy olyan helyen nőttem fel, ahol gyakran havazott volna, így csak kevés tapasztalatom volt a havas úton való vezetéssel kapcsolatban, de nem annyira, hogy meg tudjam ítélni, mikor válik túl veszélyessé. Visszanéztem a visszapillantó tükörbe, és láttam, hogy egy pár fényszóró követ engem. Ez furcsa volt, mert a legtöbb sofőr egyszerűen elhajtott mellettem, de ez a jármű nem előzött meg. Már így is jóval a megengedett sebességhatár alatt mentem, így kicsit tovább lassítottam, de a sofőr még mindig nem előzött meg. Már Portland, Oregon közelében jártam. Még mindig sötét volt, és a hó tovább szállingózott. Úgy döntöttem, hogy félreállok, hát ha az autó, amelyik követ, tovább hajt. Lekanyarodtam a következő kijáraton, és megláttam egy benzinkutat, előtte egy járőrautóval. Azonnal a rendőrautó mellé parkoltam, és kiszálltam. Egy női rendőrtiszt állt ott, és beszélgetni kezdtem vele a hóesésről és a várható időjárási viszonyokról. Megfordult a fejemben, hogy mesélek neki az autóról, ami követett, de hirtelen ostobaságnak tűnt az egész. Mit is mondhattam volna? Rendőrnő, azt hiszem egy öreg ember követ, aki talán babrált a teherautómmal. Nagyon kedves volt, megkérdezte, hova tartok és honnan jöttem. Folyamatosan körbenéztem, hát ha meglátom a követő autót, de sehol sem volt. A rendőrnő azt tanácsolta, hogy álljak meg éjszakára, és elkezdett mesélni arról, hogy milyen veszélyes fáradtan vezetni. Mondta, hogy ha pár sarokkal odébb megyek, van egy motel egy benzinkút mögött. Be kellett látnom, hogy igaza van. Ez az egész helyzet nagyon kimerített. Reméltem, hogy mire másnap reggel újra útnak indulok, a hó eláll, és kipihentebb leszek. Amikor megérkeztem a motelhez, úgy döntöttem, hogy a teherautót az épület mögött parkolom le, hogy ne lehessen látni az útról. Ahogy a szobámba értem, bezártam az ajtót. Őszintén szólva nem sokat aludtam. Egész éjszaka tévét néztem, közben néha elszunnyadtam, de minden apró zajra felriadtam. Az agyam újra és újra végigpörgette az összes eseményt, a kaliforniai határtól kezdve egészen a rendőrnővel folytatott beszélgetésemig. Talán látta, hogy beszélgetek a rendőrrel, és inkább meghátrált. Vagy csak várt egy másik pihenőhelyre, hogy ott hajtsa végre a tervét. Miért hívna meg egy idegen egy másik idegent az otthonába az éjszaka közepén, egy pihenőnél? És honnan tudta, hogy gondjaim voltak a teherautóval? Ez túl sok volt ahhoz, hogy egyszerű véletlen legyen. Végül reggel 7-kor elegem lett. Felkeltem, ettem egy kiadós reggelit, majd kijelentkeztem a motelből, és folytattam az utamat az irodába. Szerencsére több furcsa dolog már nem történt. De azóta is gyakran gondolok arra az éjszakára. Mondhat bárki paranoiásnak, de mélyen legbelül érzem, hogy megakadályoztam valamit. Valószínűleg az az öregember még valami mást is tervezett a teherautómmal azon az oregoni pihenőhelyen. Talán egy rablási terv része volt, hogy megszerezze, ami a teherautóm hátuljában volt. Soha nem fogom megtudni. De úgy érzem, hogy valami igazán borzalmas dolgot kerültem el aznap éjjel. Ez akkor történt, amikor 8 éves voltam. Akkoriban volt egy barátom, Max. Max és én az iskolából ismertük egymást, és gyakran lógtunk egymás házában. Emlékszem, hogy egy péntek este meghívtak, hogy aludjak Maxéknál. Max családjának háza elég átlagos volt, egy hétköznapi környéken. A nappali a ház elejében volt, a konyha pedig a hátsó részen. A hálószobák az emeleten helyezkedtek el. Iskola után mentem Maxékhoz, vittem magammal a hálózsákomat, fogkefémet és néhány más dolgot. Anyukám másnap reggel jött volna értem. Emlékszem, hogy pizzát ettünk Max családjával, aztán csak játszottunk és jól éreztük magunkat. Később, az este folyamán, már nem emlékszem pontosan miért, úgy döntöttünk, hogy a nappaliban alszunk. Talán azért, mert ott volt a tévé, vagy csak mert ott több hely volt. Mindketten a földre tettük a hálózsákjainkat a nappaliban. Mikor későre járt, Max szülei és nővére felmentek az emeletre aludni. Mi pedig ketten maradtunk a nappaliban. Nem maradtunk sokáig fent, mert Max gyorsan elfáradt. Emlékszem, hogy bemászott a hálózsákjába, és szinte azonnal elaludt.
Én viszont egyáltalán nem voltam álmos. Befeküdtem a takaróm alá, becsuktam a szemem, de valamiért nem jött álom a szememre. Egyáltalán nem éreztem magam fáradtnak. Akkoriban még nem volt mobiltelefonom, így eléggé untam magam. Csak feküdtem ott a sötétben, néztem a nappalit, vagy próbáltam aludni. Ez elég sokáig tartott. Azt mondanám, hogy legalább 30 perc, de akár 1 óra is lehetett. A ház teljesen sötét és csendes volt. Aztán hirtelen, a semmiből hallottam, ahogy a garázs ajtaja kinyílik. Az ajtó, amely a garázsból a kamrába vezetett, ami a nappali mellett volt. Amikor meghallottam, nagyon meglepődtem. Fogalmam sem volt, ki lehet az. Egy pillanatra azt gondoltam, hogy talán Max apja az, de láttam, ahogy az egész család felment az emeletre aludni. Ráadásul nem láttam a garázsajtót onnan, ahol feküdtem. Ahhoz, hogy megnézzem, mi van ott, át kellett volna mennem a konyhán. Csak a konyha egy kis részét láttam a fekhelyemről, és az is az ellenkező irányba volt. Miután hallottam az ajtót kinyílni, halk lépteket is hallottam, de aztán minden újra elcsendesedett. Nagyon gyorsan ideges lettem, mert attól tartottam, hogy betörő lehet. Azt hittem, hogy aki belépett, az valószínűleg átsétál a konyhán, és vagy bejön a nappaliba, vagy felmegy az emeletre. Akárhogy is, el kellett volna haladnia mellettem. Feküdtem a hálózsákomban, teljesen mozdulatlanul és hangtalanul, de a sarok felé néztem. Nem láttam semmit, de folyamatosan arra számítottam, hogy bármelyik pillanatban megjelenik valaki. De ahogy tovább figyeltem, senki sem jött. Nem hallottam több zajt sem. Most már egyáltalán nem voltam álmos. Csak feküdtem ott, nem tudva mit tegyek, és próbáltam rájönni, mi történik. Talán 10-15 perccel később még mindig nem hallottam vagy láttam semmit, így úgy döntöttem, hogy felébreztem Maxot. Oda mentem hozzá, és megböktem a vállát. Néhány próbálkozás után felébredt, és megkérdezte, mi történt. Elmondtam neki, hogy hallottam, ahogy a garázsajtó kinyílik, és úgy gondolom, hogy valaki bejött. Megkérdezte, hogy viccelek-e. Mondtam, hogy nem, és ekkor már teljesen éber lett. Suttogva megbeszéltük a dolgot, majd úgy döntöttünk, hogy utána nézünk. Nagyon ideges voltam, de Max és én felálltunk, és a konyha sarkához mentünk, hogy megnézzük, mi van ott. Amint közelebb értünk, még mielőtt teljesen elértük volna a konyhát, újra hallottuk az ajtó hangját. Aztán, amikor a sarkon benéztünk, éppen láttuk, ahogy a garázsajtó kinyílik, és valaki elhagyja a helyiséget. Nem kaptunk jó rálátást, hogy ki volt az, de biztosan láttuk, hogy valaki tényleg ott volt. Amint az ajtó becsukódott, Max és én teljesen ledermedtünk. Max azonnal odaszaladt a garázsajtóhoz, és bezárta. Aztán visszarohant hozzám, és azt mondta, hogy felébreszti a szüleit. A nappaliban vártam, amíg Max felment az emeletre, és körülbelül 1 perccel később visszatért a szüleivel. Lementek a garázsba, hogy megnézzék, mi történt. Ez idő alatt Max anyukájával beszélgettünk, és elmondtuk neki, mit láttunk. Pár perccel később Max apja visszatért, és azt mondta, hogy aki ott volt, az már elment. Max apja kiment a hátsó udvarba is, hogy körülnézzen, de biztos volt benne, hogy senkit sem látott. Ezután mindenki visszament aludni. Max szülei visszamentek az emeletre, mi pedig visszafeküdtünk a hálózsákjainkba. Max ismét gyorsan elaludt. Én viszont újra nem tudtam elaludni. Legalább 30 percig csak feküdtem ott, teljes csendben. Végül kezdtem kicsit ellazulni, és álmosnak éreztem magam. De akkor ezt az érzést hirtelen megszakította egy hang. Hallottam, ahogy valaki megpróbálja lenyomni a garázsajtó kilincsét. De mivel be volt zárva, nem nyílt ki. Rájöttem, hogy a személy visszajött. Szerencsére nem tudott bejutni. Csak egyszer próbálkozott az ajtóval. Csendben feküdtem tovább, és figyeltem. Több zajt már nem hallottam. Végül sikerült elaludnom. Másnap reggel mondtam Maxnak, hogy valaki éjjel ismét megpróbálta kinyitni az ajtót. Elmeséltük a szüleinek is. Max apja átnézte az egész udvart, de már nem talált senkit. Anyukám ezután felvett engem. Max később nem mesélt többet erről. Aludtam még náluk párszor, de semmi ilyesmi nem történt többé.